Na most készítsd a fényképezőgépet, mert le is lassítok. Fölöttünk fog átjönni a repülő. Amit mondtam, 2 van egyszerre. Azért most jön lefele. Most szerencséd van. Fasza. Igen, jó lett. Lelassítok. Na figyeld. A felüljáron jön át a gép, amit mondtam. Azt figyeld. Mondom, jön át a felüljáró. És pont odaérünk. Azért lassítottam le. United. Na ez jó felvétel lesz, látod? Kurva tábla éppen eltakarja. Azt a kurva! Még alatta meglátszik. Iszonyat! Őrület! Azt a kurva! Ilyen nincs, bazzeg. Na baszki. Ilyen nincs. És látod, az előbb mondtam, bazd meg, és kifogtam. Tudsz valamit? Itt van a gép mellettünk. Iszonyatos. Totál brutál, komolyan mondom. Hát most jó.